Ezt a kis ékszerdobozt kifejezetten azoknak ajánljuk, akik szeretnének elszakadni egy picit a nagyváros zajától, és csodaszép prémium környezetben szeretnének egy picit lelassulni, elcsendesedni. A teraszon madárcsicsergés közben ihatod meg a kedvenc kávédat, a reggelidről pedig a Bucket, a mátrai vendégházak reggelie fog gondoskodni. Így van, még boltba se kell menned, mindenről gondoskodnak, és odafigyelnek az ételérzékenységedre is. Természetesen nem kell otthon hagynod a kiskutyádat se, nagy szeretettel fogadják őt is. Reggeli után karnyújtásnyira vannak a túraútvonalak, érdemes nagyokat sétálni és kirándulni a festői környezetben. Évszaktól függetlenül ez a hely valami csodálatos. Akár a pároddal, akár a kis családoddal érkezel, mindig találsz valami szuper elfoglaltságot. Ha pedig elfáradnál, akkor egy prémium jacuzziban tudod megpihentetni az izmaidat. Itt órákon keresztül tudtok relaxálni, nagyokat beszélgetni. A közelben vannak szuper éttermek, viszont ha magatoknak szeretnétek főzni, akkor a teljesen felszerelt konyhában ezt is megtehetitek. A hely minden egyes szeglete illik a nevéhez, ami pedig nem más, mint a zöldben a legjobb. Teljes szívemből ajánlom nektek ezt a helyet, ha szeretnél egy kicsit kettesben lenni a pároddal, vagy egy kicsit elcsendesedni a családoddal, akkor mindenképpen látogassatok el ide. Ti voltatok már? Írd meg kommentben!